Édesapját Petrovicsnak hívták, édesanyját pedig Krúznak. Tehát etnikailag nem volt homogén. Petőfi Sándor, dicsőséges nagyurak. Dicsőséges nagyurak, hát, hogy vagytok? Viszket-e úgy egy kicsit a nyakatok? Új divatú nyakra való készül most számotokra. Nem cifra, de jó szoros. Tudjátok-e, mennyit kértünk titeket, hogy hozzánk emberiek legyetek? Vegyetek be az emberek sorába! Rimánkodott a szegény nép, s hiába. Állatoknak tartottátok a népet? Hát, ha most, mint állat fizetti néktek, ha megrohan, mint vadállat bennetek, s körmét, fogát, véretekkel festi meg, ki a síkra a kunyhókból milliomok? Kaszát, ásót, vasvillákat fogjatok, az alkalom maga magát kínálja, ütött a nagy bosszúállás órája. Vasvillára velük, aztán szemétre, ott egyék a kutyák őtöket ebédre. 1000 évig híztak rajtunk az urak, hát most rajtuk a mi kutyáink hízzanak. Hanem mégse. Atyafiak, megálljunk, legyünk jobbak, nemesebbek őnáluk. Isten után legszentebb a nép neve. Feleljünk meg becsülettel nékie. Legyünk nagyok, ahogy illik mi hozzánk, hogy az Isten gyönyörködve nézzen ránk, és örömében mindenható kezeivel fejeinkre örök áldást tetézzen. Nemes urak, ha akartok, jöjjetek. Itt a kezünk, nyújtsátok a kezetek. Legyünk szemei mindnyájan egy láncnak. Szüksége van mindnyájunkra a hazának. Nem érünk rá várakozni, szaporán. Ma jókor van, holnap késő lesz talán. Ha minket még mostan is megvettek, az Úristen kegyelmezzen ti nektek.